Tehát akkor én is emelkedek, mert nem azért csináltam, hogy ő emelkedjen. Az emelkedés egyébként elsősorban abban érezhető, abban érhető tetten, hogy nem támadnak föl bennem azok a negatívumok, amik eddig föltámadtak. Figyeljétek meg, hogyha valamit jól csinálok, akkor utána egy darabig ez a működés működik. Aztán sajnos megint leszorulok az anyaghoz, és akkor ez bizony előjön újra. De föl tudok emelkedni, és akkor ez nem működik. Akkor egyszerűen olyan jól érzem magam, és a negatívumok leperegnek. Ezt mindenki megtapasztalta már az életében, azt hiszem, tehát tudja, hogy miről beszélek. Azért is ezt mondom, hiszen igyekszem úgy mondani, hogy érthetővé, élhetővé tegyem azt, amit mondok. Mert különben csak beszéd.